Bemutatom a Rechner EasyMount érzékelőjét, ki fogjuk próbálni, hogy működik, illetve néhány szót ejtek róla, hogy milyennek a különlegessége. A különlegességét a formája, mint látod, egy nagyon lapos, kapacitív érzékelőről van szó, és a tetején egy fecskeforogszerű kiképzés található, ami lehetővé teszi azt, hogy mindenféle speciális rögzítő szerelvényekkel tudjuk a helyére szerelni. Közülük is rögtön mutatok néhány példát, tehát például egyszerű kábelkötözővel, van erre a számára egy vájat a tetején, egy kábelkötözővel rá fogom húzni például képzeljünk el egy csövet, egyszerűen rákötözöm, mondjuk ez a pohár ez éppen egy vékony kis pár, úgyhogy inkább nem húzom meg, mert kifolyna a víz, de el tudják képzelni, hogy miként működik ennek a szerelése kábelkötözővel. Csövekre, kisebb tárolókra fel lehet húzni, és akkor a tartály falán keresztül képes érzékelni a benne lévő anyagnak a szintjét. Nézzük is meg, hogy ez hogy történik, illetve előtte még néhány más szerelési módot is bemutatnék. Van például egy ilyen érdekes, flexibilis, illetve különféle csuklókkal ellátott szerelvény hozzá. Ez úgy működik, hogy a tetejébe így bele lehet pattintani az érzékelőnek. Most nem pattintom bele, mert nehéz kiszedni utána, és utána föl lehet szerelni mondjuk így a padló fölé, ilyen módon, és ezzel a beépítéssel, ugye ilyenkor látható itt, vagyis nem látható, de oldalt ez akkor jobban látható, hogy egy távolságot tart a padlótól. Ez egy olyan szerelési módot tesz lehetővé, például lehet így laposan is, hogy a padlón megjelenő folyadékot érzékelje, tehát egy elárasztási jelzőként lesz használható az érzékelő ilyen esetben. Vagy van több minden más szerelési módja még, például egyszerű kis L alakú kis szerelvénnyel, ugyancsak bele lehet ide pattintani a tetejébe, és akkor bele is pattintom, és innentől kezdve két csavarral rögzíthető bárhová, egy előtt elhaladó tárgyaknak a jelenlétét fogja tudni így észlelni például. De mutatok egy másik példát, ugyancsak egy ilyen speciális szerelvény, megint csak bepattintható a tetejébe, hallatszott is a kattanás talán, és innentől kezdve így szépen rá lehet húzni valamire, például ennek az asztalnak az aljára, hogyha így ráhúznám, és megfelelően beállítom, akkor tudnék csinálni belőle egy láthatatlan kapcsolót, tehát a kezemet rátéve képes lenne jelezni. Ezt mindjárt be is fogom mutatni, hogy működik. Például kössük be az érzékelőt, ugye 3 vezetéke van, a színkódolás, amit az érzékelőknél lenni szokott, kék színnel jelölik a nullát, barna színt kell kötni a pozitív tápra, a fekete szín pedig a kimenete. Lássuk, hogy működik-e. Igen, hallatszik is, látszik is itt a leden az érzékelőteszter jelén, hogy szépen kapcsol az érzékelőnk. Akkor egy kis beállítás. A beállítására egy kis mágnes szolgál. Az érzékelőn van két LED, egy sárga, meg egy zöld LED. Nehezen látszik, megpróbálom a kamerával láttatni. Nem tudom, sikerül-e. És eléggé. De ott látszik, hogy sárgán felvillan, amikor hozzányúlok. Épp, hogy alig látható. Azért ilyen nehéz a láthatósága, mert az érzékelő teljesen be van ágyazva, be van öntve ebbe a műanyag házba, ami egyébként vízhatlan teszi, IP68-as védettséget kölcsönöz neki, az azt jelenti, hogy nyugodtan buvárkodni is lehet vele, akkor is működőképes marad, és közben is, elárasztás közben is működik az érzékelő. Kétféle módon lehet beállítani, egyrészt telítettségre, tehát jellemzően egy kapacitív érzékelőt úgy használunk, hogy egy tartály falon át, vagy tartályba belógva érzékelünk egy anyagnak a szintjét, és azt mondjuk neki, hogy például ráteszem az asztalra, ez a telítettségi szint, tehát azt akarom érzékelni, hogy az asztal ott van, akkor ráteszem a kis kulcsot, megvárom, míg villogni kezd rajta, most nem látszik a kamerában, most villog a sárga színű LED rajta, és itt most beállítja az érzékelőmet úgy, hogy az asztalt fogja érzékelni, és ahogy hozzáteszem az asztalhoz, érzékel. Az egyik működési mód, és ilyenkor úgy van beállítva, hogyha az asztalból semmi sem fog rátapadni, de valami föltapadás lenne, tehát megnézzük ezt a tárgyat, például nem észleli.
Az asztalt igen. De beállíthatunk úgy is, hogy az asztalt ne lássa, tehát ezt tekintem üres állapotának. Ugye most addig tartottam ott a mágnest, amíg az érzékelőnek az zöld kezdett el villogni. Hogy nézzük ezt meg? Tehát a kezemre látszik a reagál, amely a kezemnek az elektromos áramlója sokkal nagyobb az asztalénál, az asztalra nem reagál. Vagy az asztal alatt oda nyúlok, és arra is reagál. Tudom működtetni az asztalról az érzékelőmet. Vagy megkeresem benne az asztalnak a vázát, az érzékelő az asztalnak a vázát megpróbálom. Hopp, ott az asztalnak a váza, meg is találtam. Ott van. Itt erről is. Ott a váza. Nézzünk egy másik alkalmazást. Van egy ilyen lisztes edényem. Be van szerelve egy másik érzékelő, egy másik bemutató céljára, azon most nem foglalkozunk. Hozzáérintem a üvegfalhoz, látszik, hogy egyből jelez is, de beállítom úgy az érzékelőmet, hogy ez legyen a telítettség jelzése, tehát akkor jelezzen, amikor liszt van előtte. Most jelenleg akár van liszt, akár nincs liszt, jelez. Állítsuk be, hogy ez a teli jelzés rajta. Jó, mindjárt beállítja magát. Most megtörtént, és most vegyük el a lisztet előle, látszik ki is kapcsol szépen, tehát a lisztet. Oda kerül a liszt, bekapcsol, elkerül a liszt, kikapcsol. Látszik, hogy a feltapadás nem nagyon zavarja, tehát elég, ha csak itt az oldalán jobban látjuk. Így látszik, hogy az érzékelőt részben takarja csak a liszt, és ki is kapcsolt. Teljesen takarja, bekapcsol. Egy másik tesztet is hajtsunk végre. Ez egy pohár vízzel. Oldalához érintem. Azt szeretném elérni, hogy a vízre reagáljon. Ez reagál is szépen. Nézzük, mi van akkor, hogyha víz kerül az érzékelőre. Nagyon szépen reagál. Egy víz réteg kezd kialakulni. Most már bekapcsolva felejtette magát így. Tehát tudtam rá annyi vizet tenni, hogy bekapcsolva maradjon. De nézzük meg, hogy mi van akkor, hogyha ezt emlékezzünk rá, hogy ez nem a vízhez volt beállítva, hanem a liszthez volt beállítva. Állítsuk úgy, hogy a vizet érzékelje az érzékelőnk. Rászorítom a poharam falára, műanyag pohár falára. Hozzáérintem a kulcsot, bocsánat, kicsit tovább. De most épp az üresre állítottam be, tehát így az fog történni, hogy nagyon rá kell tennem közel a kezemre, hogy kapcsoljon. Beállítom úgy, hogy a vizet érzékelje, és ne ezt tekintse üresnek. Most váltott át narancssárga villogásra, mindjárt be is állítja magát. Megtörtént, tehát innentől kezdve látszik, hogy a vizet érzékeli. Hát arra számítok, hogy a lisztet most nem érzékeli. Igen, a lisztet nem érzékeli. Ez azért van, mert a víznek egy magasabb elektromos állandója van. A kezemet azt érzékeli, mert a emberi testben nagy a víztartalom. A vizet is szépen tudom vele érzékeltetni. Jó, rá kell szorítsam, úgy állítottam be. Így. Viszont most, ugye, ha a pohárnak arra följebb húzom, ottól a pohárban nincsen víz, ott nem érzékel, ha lejjebb teszem, ottól van víz, ott pedig érzékel. És nézzük meg most ezen az érzékenységnél, arra számítok, hogy nem fogom tudni annyira bevizezni, hogy bekapcsolva felejtse magát az érzékelőm. Vastagon ráteszek vizet, és mutatom a kamerának is közelről, tehát áll rajta a víz, és lényegében nem kapcsol be, aki használt már kapacitív érzékelőt, az igazán tudja értékelni ezt a tulajdonságát, ami ritkaságnak mondható. Mert általában a kapacitív érzékelőknél a nehézség az, hogy ne legyenek túl érzékenyek, a legkisebb feltapadásra is képesek a gyengébb minőségű kapacitív érzékelők jelezni. Mint láttuk, a Rechnernek az EasyMount érzékelője nem ilyen. Összefoglalva, ez egy nagyon könnyen szerelhető, és az érzékelési tulajdonságait tekintve egy igazi Rechner érzékelő, amit nem zavarnak meg az esetleg feltapadó anyagok, por, legyen az por vagy folyadék